A Sunnyside, ez egy arctanít alkoholmentes. Látjátok, és ennek jönnek a botja, iszonyú folyósé vált. Ugye mindenek rá, meg úgy, miért pedig nem tudták, de nálam ezt hiányzókat kaptam. Súlyos vagyok, következő, azt anyáiktól kaptam szintén, az ugye az ördög volt, az ördögöt a sugarban láthattátok is. Látjátok. Ugye 3 darabból, ez nem ördög volt, hanem virág volt, mert azért nevezik virágbotnak, mert itt a vége olyan, mint a virág. És az ördögbothoz hasonló, csak nincsen rajta olyan volt, nem az egész egy nagy szenge, és ez vastagabb vagy. A másik az megint a sminkes kategóriában van, hát ez nem annyira sminkes kategória, hanem inkább haja kapcsolódik. Ez egy hajvigáború, egy ekkora kis tubusú, sárga szín volt, és azt hoznak a hajam végére, aznap rögtön fel is kentem, úgyhogy nem volt. És azóta is nagyon szép a hajam, akár használom, akár nem, így marad, úgyhogy még egyszer azt szeretném tisztázni, hogy mikor lesznek videók, mert valaki lehet, hogy nem látta a videómat, úgyhogy azért gondoltam, hogy elmondom, vagy lehet, hogy nem mondtam el. De, ja, és ezt nem színnaponba kaptam, hanem Erdélyből hoztam. Ez egy kis falábuka, ez egy titkos láda. Azt egyébként tudja oda bevitteni plásztorba a sóba. Mutatom, hogy kell használni, ezt hátra toljuk, lehúzzuk itt ezt, a középsőt, és azt a kulcsot. Itt van benne a kulcs. Azért tettem ezt a dobozt, mert van benne egy tükör, és így, hogy ugye az autómodagon ezt műgelni, akkor persze az jó. Elteszem a kulcsukba a kulcsot. Bocsánat. És hogy jó rész nem. Úgyhogy ezt imádom, úgyhogy lányok, nektek ezt nagyon ajánlom, de remélem nem kell állnom majd Erdélybe, hogy meg tudjátok szerezni. De ez 25 lejbe került, úgyis hát forintba végül és ezt vettem. Azért ugye ezt mindenki akartam adni, de nem tudtam. Úgyhogy, és majd légy szíves, írjátok le kommentben, hogy milyen videókat szeretnétek. Elmondom, hogy lesznek challenge-es videók. Különféle videók lesznek, lesz challenge-es, lesz ördögbotos, minkes. Mit kaptam, kérdeztétek, mit kaptam színapomra, mit kaptam karácsonyra, úgyhogy karácsonyra már anyáitól megkaptam előre az ajándékomat, az egy nem egy ördög volt, hanem egy
Grapefruit, amire ugye azt hiszem, hogy ahhoz lehet tengely, és fel lehet felrakni, de ez nem olyan volt, úgyhogy karácsonyra kérlekhez jégkorcsolyát külön, úgyhogy remélem meg fogom azt is. És legszívesebben nem egy telefon szeretnék, mondjuk erre az is ráférne. Lassan 3 éve van nála a telefon. Úgyhogy lehetőleg megkapod új telefont. És mára ennyit akartam elmondani. A videó feltöltések azok változók lesznek, lehet, hogy hétfőn, csütörtökön, pénteken, szombaton vasárnap, de nem biztos, hogy ezen a héten nem már csinálok videókat, mert lehet, hogy nem lesz kedvem. Ugye szeretek videózni, csak lehet, hogy fáradni fel, akkor azért, mert ugye nekünk az osztálytársainkkal 2 hét alatt 8 óráig, úgyhogy lehet, hogy én nem minden nap fogok felrakni nektek új videót. Lehet, hogy feltartok, de akkor csak beszélgetős videó lesz, hogy miket szeretnétek. Kommentben még nem láttam új emberkéket, és remélem, hogy minél többen feliratkoztok, és hirdessétek, hogy minél többen legyünk. És elmondom, hogy ha vízlabdacsókat hallgatok a feliratkozók helyett, akkor azért lesz, mert én így fogom hívni a feliratkozókat, mert valami nekem olyan hivatalos a feliratkozó, és én nem ezt szeretném, ha hivatalos lenne. Úgyhogy sziasztok!